Sziasztok, üdvözöllek titeket! Ebben a videóban az életterületekről lesz szó. Alapvetően 12 életterület van, amiből három az nem jelenik meg a hétköznapi életünkben mindig és minden körülmények között, úgyhogy az első 9 az, ami számít, és az, ami úgymond alapja az utolsó háromnak, úgyhogy az első 9-et szoktuk általában nézni, kivéve az asztrológia, ahol mindenképpen megjelenik a 12 életterület, és a numerológia is megemlékezik erről a három számról, a 10-11-12-es számról. Viszont amit elemezni szoktunk, az általában fizikai szint, és ezt azért tesszük, mert a fizikai szint az nagyon-nagyon fontos alapja annak, hogy mi az, ami a felső szinteken, a legfelsőbb rajtunk túl mutató 10-11 és 12-es szinten megjelennek. Szóval 9 életterület van, amit nagyon-nagyon fontos lenne értenünk, tudnunk, és ezek a dolgok egyébként mindig mindennel összefüggnek. Hogyha azt nézzük, hogy a csakrák működése és a csakráknak a jelentése, azzal is lehet párhuzamot vonni, a számok energiái megfelelnek a bizonyos csakrákkal. És nagyon érdekes, hogy például a Maslow piramis, aki ismeri, az tudja, hogy az egymásra épülő szükségletekről szól, aminek az alja az a fizikai szükségletek és a túlélés, röviden és tömören, és a legfelső szintje az a mondjuk úgy önmegvalósítás. Maslow egyébként eredetileg 5 szinttel kezdte ezt az elméletet, és végén 12 szinttel fejezte be az utolsó munkájában, ami nem nagyon elterjedt, de egyébként az utolsó munkájában 12 szintet említ meg, és 12 szintre bontja az életünk kiteljesedésének a területeit. És a piramis forma azért különösen jó, mert egyébként a numerológia is és az asztrológia is azt mondja, hogy nem teljesen egyforma szeletek vannak, tehát például a fizikai szint az egy sokkal nagyobb szeletet foglal az életünkből, és az önmegvalósítás az mondjuk úgy, hogy nagyon sok minden függvénye, és ezért egy sokkal kisebb szeletet foglal az életünkből, tehát a piramis alakzat ez nagyon jól kifejezi ezt a különbséget, hogy egyes életterületek mekkora teret kapnak a mi életünkből és a mi világunkból. Szóval az életterületeink alapvetően 9 életterületre osztódnak. Ezek az életterületek, hát a számokkal lehet így legegyszerűbben hívószónak mondani, hiszen ezek a számok nagyon sok mindent jelentenek. Én megpróbáltam ezt egy-egy szóval jellemezni, ahogy minden mondjuk úgy spirituális rendszer megpróbálja ezt egyetlen egy hívószóval jellemezni, de ez igazából energiák, amik nagyon sok mindenre hatnak az életünkben. És ezt vesszük most gyorsan végig. Szóval az egyes szám, avagy az asztrológiában az egyes ház, az lényegében a kos háza, tehát az induló tűz háza, és az induló tűz az, ami jellemez minket is, vagyis a mi külső és belső tulajdonságaink, az, hogy hogyan boldogulunk az életben, hogy mit teremtünk az életünkben, mennyire tudjuk élvezni az életünket. Tehát a anyagi birtoklástól függetlenül mennyire veszük észre a lehetőségeinket, és éppen ezért a munka területe is az egyes ház, tehát hogy én hogyan boldogulok, és mit tudok tenni az életemmel, nagyjából így függ össze a munkával. És egyébként összefügg a 10-es házzal, hogyha már az utolsó hármat nézzük, és a 10-es házban pedig pont az van, hogy mi az, amit én meg tudok valósítani egy magasabb szinten, az életemen túlmutató szinten ebből az egészből, amit én kaptam csomagot, külsőbeső tulajdonságaimat, hogyan tudok én hasznos lenni a világnak és a társadalomnak. Éppen ezért én a hivatás kulcsot
adtam neki. Így mutatom, tudom, hogy fordítva látszódik, de ezt most nem tudtam beállítani, hogy jól látszódjon. Én a hivatás területének neveztem el. Inkább a 10-es terület, de az 1-esben is ez bőven benne van. És itt a munka, az életfeladat is benne van ebben a területben. És leginkább az, hogy ki vagyok én, és milyen tulajdonságaim vannak, hol vannak az én határaim, és mitől tudom élvezni az életemet, hogyan boldogulok benne. Nagyjából ezek. A 2-es életterület az az asztrológiai házak közül a bika. Ez a biztonságot jelenti, és a biztonságot jelentő elégedettséget, ami egyébként a boldogság. Szóval én a boldogság területének nevezem el, ez az elégedettség és jól lét, tehát hogy a fizikai biztonság az, hogy én mennyire tudok mondjuk rendszeresen táplálkozni, minőségi környezetben lenni, és nyilván ez a saját magamban lévő harmóniát jelenti, a belső biztonságot, ami egyébként kivetül a párkapcsolatomra is, tehát hogy alapvetően akkor ide sorolódik a párkapcsolat is. Ellenben ugye párkapcsolatból mondjuk úgy, hogy nem tudunk megélni, tehát hogy párkapcsolat az egy túl szűk terület, a 3-as életterületünk viszont az ebből vagy ide vezető családot is jelenti, tehát a 3-as, ez a családi dinamika, ez az ikrek háza egyébként az asztrológiában. Hogyan tudok boldogulni a családban, hogyan tudok kommunikálni, itt az érzelmi intelligenciáról van leginkább szó, hogyan fejezem ki önmagam, hogyan tudok mások segítségére lenni, hasznos lenni, és ez egyébként az alapja az egészség területünknek is, tehát a család, amiben benne van egyébként egy tartós, stabil párkapcsolat, ami boldogságot hoz, tehát a család életterületébe hogyan tudok én dinamikusan elhelyezkedni, és ez az alapja az én egészségemnek, a testi, lelki, mentális egészségemnek. Nem minden betegség vezethető ide vissza, de a betegségeknek a nagyon nagy százaléka ide tartozik. A 4-es terület az egészen egyszerűen, leegyszerűsítve mondhatnánk, hogy a pénz területe, de spirituális értelemben a pénz nem egy ilyen nagyon egyszerű dolog, tehát mi azt látjuk, hogy igen, ez egy megfogható, anyagi dolgokra költhető energia, de hogy ez inkább egy spirituális fogalom, ez a pénz, és az összes anyagi javaknak a megjelenése ide tartozik. Igen. Ez egy nagyon fontos ház az asztrológiában, 4 ilyen nagyon fontos van, ez a ráknak az életterülete, tehát hogy igazából ez összefügg a családi egészséggel, a párkapcsolati egészséggel, a boldogsággal, a sikerrel, az értelmi kommunikációval, tehát hogy nagyon sok területtel összefügg. És igazából én pontosan ezért úgy általánosságban az anyagi javak területének neveztem el, tehát ide tartozik minden olyan pénz, tulajdon és jólét, amit meg tudunk teremteni az igenis spirituális dolgokon keresztül, és a rák is jellemzően inkább ilyen érzelmi teremtés, tehát hogy érzelmi teremtést jelent elsősorban ez a terület, és hogyha mondjuk csakrákban nézünk, akkor ez konkrétan a szívcsakra, tehát, hogy a szívcsakránkból teremtjük ezeket a dolgokat, tehát, hogy sokkal inkább érzelmi teremtésre hívja fel a figyelmet a pénz területén, és ez egyébként nagyon érdekes szerintem. Itt már egy kicsit magasabb szintű, tehát ez már a második nagy szint, hogyha azt nézzük, hogy hogyan tevődnek össze a szükségleteink. Ez már egy kicsit más szintű, nem feltétlenül hiány szintű szükségleteknek a köre. Az egyik ilyen az a tudás területe, vagyis az 5-ös, a tudás területe. Én a megértés és a változást is ide vettem a tudás területére, hiszen ez az oroszlán ház egyébként az 5-ös terület. Minden ide tartozik, ami az önérvényesítést, az érzelmi kiteljesedést, a családban elfoglalt nagyon hasznos helyet
tekinti. Itt egy nagyon nagy magabiztosság, egy tudás jelenik meg, kapcsolat igazából az égi és a földi dolgokkal, tehát hogy egy nagyon-nagyon komplex csomag. Lényegében ez az a terület, ami mindennel összefügg, szóval ez van így mondjuk egy Matrixban mindig szinte középen, tehát összefügg a boldogsággal, a gyerekkel, az önmegvalósítással, a munkával, a tanulással, a család egészséggel és a pénz területével, valamint a siker területével is, tehát hogy ez az a terület, ami minden hova oda húzható egyértelműen, és közvetlen kapcsolatban áll mindennel. A hatos terület egy nagyon kicsit eltérő a különböző rendszerekben, hiszen alapvetően a hatos terület az a munkát, a munkakapcsolatokat jelenti, de inkább a kreatív energiáknak a kiteljesedését, azt az utat, ahol kifejezzük önmagunkat, ahol megvalósítjuk magunkat, és itt ugye jelentős különbség van a férfi és a női életfeladatok között, és ezért van ez az óriási eltérés, hiszen az egyik principium, a férfi principium az kreatív energiáit élettelen dolgokra fordítja, tehát hogy neki a munka lesz ennek az útnak a vége, míg a női energia az élettel kapcsolatos teremtést járja be, és azt az utat választja, szóval itt igazából a nemek között lehetnek eltérések. Ez egyébként a szűz háza az asztrológiában. Én ezt simán az útnak neveztem el, mint az önmegvalósítás útja, vagy a Tao útja, és kiteljesedésnek, illetve önvaló megtalálásának neveztem el. A hetes életterület az a mérleg területe. Itt igazából nagyon sok szempontból tudásnak szokták nevezni, mint az ötös életterületet, de igazából ez egy másfajta tudás, ez egy szellemi tudás, de annak sem a megszerzése, inkább a használata. Tehát, hogy már a birtokolt tudás, az ötös szám pedig a tudásnak a megszerzése, a változás és fejlődés folyamatának a képessége. A hetes a sokkal inkább egy szellemi termék, egy ilyen megszerzett tudás, bölcsesség, amit utána hasznosítani lehet, kutatni lehet, tehát a tudományok például ehhez tartoznak. Életterület szintjén ide tartozik a gyermek, mint olyan. Itt az összes olyan dolog, ami belőlünk jön. Tehát gyermeknek lehet tekinteni az összes olyan szellemi alkotást, örökséget, tudományos munkát, a munkánk területén elért sikereket és vívmányokat, amit letettünk az asztalra, tehát minden, amit alkottunk, aminek van egy gyakorlati haszna, tehát hogy a tudásnak az alkalmazása, a szellemnek a kiteljesítése a hetes életterület. A nyolcas életterület is egy nagyon érdekes életterület. Én ezt a bőség... A nyolcast ezt a karma, a bőség területének neveztem el. Itt a kapcsolatok és a tudás is nagyon-nagyon fontosan ide tartoznak, tehát hogy mondjuk úgy, hogy a kapcsolati tudás így egyben. Itt igazából minden megjelenik, amitől tágabb értelemben létrehozzuk a bőséget. Mondjuk úgy, hogy a luxust létrehozzuk az életünkben, és ez nem függ az anyagi javaktól. A nyolcas terület az már az okkult, magasabb rendű kérdésekhez tartozik, az élethalál körforgásához, a teremtés és a bukás egyensúlyához, az igazságához. Tehát igazából a bőség az minden oldalról ugye megjelenik, tehát hogyha mi rossz dolgokat tettünk, akkor rossz dolgok jönnek az életünkbe, stb. Tehát, hogy annak a megértése, hogy mivel mit teremtünk, a folyamatoknak a megértése, a döntéseink következményeknek a megérése, és ahogy a kapcsolatainkat bánunk, annak a rálátása, az igazából a nyolcas, és az ezzel kapcsolatos tudás, illetve tanulás folyamata a nyolcas, és ettől lesz bőség, hiszen hogyha megtanulunk ezzel a területtel jól bánni, akkor ha
nem is feltétlenül anyagi szinten, de a jól létünk az teljes mértékben kiteljesedik, és jó dolgok történnek velünk. Tehát hogy ez az életterület, ez már mondhatni, hogy teljesen a spiritualitáshoz kapcsolódik. Ez egyébként a Skorpió ház az asztrológiában. Az utolsó szám, amit ugye megnézünk, az is szintén már szellemi minőség, tehát hogy igazából ez az a terület, amit leginkább úgy lehet definiálni, hogy a siker területe. Ez is összefügg a kommunikációval, de ez inkább az értelmi kommunikációval és a megvalósulás energiájával, az önmegvalósítás és a mindenféle dolgoknak az önálló megvalósítása is, és nagyon fontos az önállóság, hogy nem valamit követek, hanem megtaláltam a saját hitrendszeremet, erkölcsi nézetemet, világnézetemet, vallási rendszeremet, és ezt kifelé kommunikálva elérek egy magasabb rendű sikert. Ez egyébként a nyilas háza, az asztrológiai házak között, és abszolút összefügg mindenféle magasabb rendű erkölcsi területtel. Nos, köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebben a videóban. Hamarosan jönni fog a 9 elemzése ezeknek az életterületeknek, és hogy mit lehet róla tudni. Remélem, ezekben is fogunk találkozni. Sziasztok!